Kincsenparkban minden ló közben a helyére került, és tart, elindult a negyedik futam, a horvát Károly emlékverseny handicap, és nagyon jól kezdett Nimble Fighter, ő az, aki diktálja tempót, a beállásnál problémás speed test is jól jött el, és ott van fejfejt vezet, mellettük pedig Juniperus színét látom, aki rövidre mindig nagyon gyors. Némi meglepetés, hogy nem mennek el Burzsal vezetni, Burzsal beülős után csenge a mezőny végére, Várásra próbálja ezek szerint lovagolni, Szonya majd kívül fog fordulni, csak úgy, mint Rokoszivi Szokó, és a favorit Ty Emmettel ott van a közép mezőnyben, egyébként jól együtt galopozik az egész mezőny, Meri van még a mezőny végén, és most fog majd csak elindulni Burzs a mezőny végéről talán. A lovak a tanyar közepén járnak, már még mindig vezet Nimble Fighter a start óta, Nimble Fighter a harmadik, negyedik pozícióban is jönnek támadások, és egészen kívül jön majd Burzs az innenső barrierhez, ez egy teljesen más taktika, amit eddig láttunk tőle, Ty Emmettel pedig majd középen fog támadni, remek verseny, ott a falon nincsen sok hely, Amarillo belezze ennek szívhatja meg, vagy ívhatja meg majd a levét, amikor jön az utolsó 250 méter, Meriva időközben átvette a vezetést, Meriva az élen, Meriva fog győzni, Meriva úgy tűnik, hogy egy szép győzelemmel fog kezdeni, Ty Emmettel pedig ott van mögötte második helyen, és Meriva a nyerő, Meriva győztes, mögötte második Ty Emmettel, és a harmadik helyre pedig Rokoszivi Szokó érkezik meg, nem volt egyszerű verseny neki sem, kívül fordult a végén azonban, bejön a harmadik helyre, Meriva és a champion Georgiev nyeri a futamot.